Tudjátok, vannak azok a könyvek, ami után nem akarsz semmi más nem olvasni, mert egyszerűen akkora űrt hagy bennünk az adott könyv, és hát nekem az Alchemized az ilyen volt. Sziasztok, Dorka vagyok, és a mai videóban egy spoilermentes könyv ajánlóval érkeztem, és nem másról lesz szó, mint Sally Newtól az Alchemized. Annyit kell tudni róla, hogy ez egy dark fantasy kötet, aminek egyébként van egy kis múltja, miszerint maga az írónő pár éve egy fanfiction-t adott ki, ami egy ilyen Dramione retelling volt, és annyira nagyon szerették ezt az olvasók, egyébként Menekled a címe, hogy szerették volna kézben is fogni ezt a történetet, de hát nyilván ahhoz, hogy az írónő ezt megjelentethesse, teljesen át kell térni az egészet, hogy ne legyen plágium. És hát így született meg az Alchemized. Én nem olvastam a Menekledet, szóval nem tudok róla nyilatkozni. Én teljesen vakon indultam neki az Alchemizednak, kb. Semmit nem tudtam róla, hogy mi fog várni, és talán így is a legjobb, ha ennyit mondhatok, ha a Menekledet ugye nem olvastad előtte, vagy nem olvastátok előtte. Úgyhogy én is így jártam, de azt kell, hogy mondjam, ugye el is kell szakítani a Harry Potter világától, mert ez egy teljesen új világot felépített kötet, teljesen megállja önmagában a helyét, és teljesen új varázs, hát mágia rendszer van benne, úgyhogy nem érdemes összehasonlítgatni. Hol is kezdjem? Ami fontos szerintem, és majd bevágok róla a képet, a trigger warningok, úgyhogy azt majd ide bevágom, ugyanis eléggé sötét kötetről van szó. Tehát akit zavar az erőszak, a nemi erőszak, a kínzás, a vér, az ilyen gusztustalan szabdalás, annak nem hiszem, hogy való lesz. De igen, ide bevágom akkor a képeket. Illetve, amit még így előre fontos szerintem tudni, hogy nincs térkép, nincs névjegyzék, semmi, tehát semmi nincsen, ami úgymond így segíthetni az olvasást, de ez direkt tette is így az írónő, hogy azért használjuk az agyunkat, kicsit dolgoztassuk meg. Én is ekképpen cselekedtem, jegyzeteltem. Tehát kiírogattam magamnak, hogy ez akkor micsoda, ő akkor ki, kinek a kie, és akkor így ehhez néha-néha visszalapozgattam a jegyzetfüzetembe, de bevallom őszintén nem is kellett sokat használnom, mert ahogy haladunk szépen a történetbe, minden le fog szépen tisztulni, és teljesen világos képet kapunk mindenről, és minden a darabka helyére fog kerülni. Na de miről is szól? Hol is kezdjem? Helenát követhetjük végig az egész történetbe, a part 1, part 2, part 3-ban is. Mert amúgy ez 3 részre van osztva ez a kötet. A part 1 a múlt, part 1 a jelen, part 2 a múlt, és part 3-ban találkozik ez a kettő. Na de, tehát Helenát követhetjük, akire rátalálnak, ugyanis 14 hónapig egy ilyen statikus hangban lebegett, ahol se tér, se idő nem volt, és egyébként ekkora már a korrupt rossz oldal, tehát egy elnyomó hatalom van uralkodás alatt, és ők találnak rá, és Helenáról tudni kell, hogy az ellenállókhoz tartozott ebben a háborúban, mert egyébként háború kötet, és gondolják, hogy biztos tud valamit, de hát mit is rejtegethet, hiszen már minden ellenálló halott, úgyhogy kíváncsiak. És amikor próbálnak a fejébe belenézegetni, látják, hogy az emlékei eltűntek, és akkor csak mindenki pislog, hogy akkor most mi történhetett. Nyilván Helena is össze van zavarodva, mert ő maga ezt nem tudta, és ezzel együtt mi is úgymond az ismeretlen vizekbe elvezünk vele, és ahhoz, hogy feloldják ezt a gátat a fejében, hogy újra tudjon emlékezni, elküldik egy magas rangú tiszthez,
aki Cain Feron lesz, és ő tartja majd úgymond őt fogva, és próbálja akkor kiszedni, hogy mi is történhetett, és innen megy a történet. Azt kell mondjam, hogy ugye háborús kötet, de ez nem spoiler, de Helena, mivel az ellenállók mellett volt végig az egész háború alatt, és őt követhetjük, ezért sok csatajelenetet, sőt frontvonalban nem is vagyunk, ugyanis Helena a kórházban dolgozik, ő egy gyógyító, úgyhogy ez egyébként az elején is kiderül a kötetnek, úgyhogy ez nem spoiler, és általa ismerhetjük meg a borzalmait a kórháznak, hogy mennyi halállal találkozik, és milyen reményt vesztett, és hogy mennyire kimeríti ez az egész, amit nem csodál nyilván senki. És tehát inkább ezt az oldalát ismerhetjük meg, milyen egy háború erről a oldalról is. Szóval aki nagy csatajelentekre vágyik, az lehet, hogy csalódni fog, úgyhogy ezt inkább ide el is mondom. Amit tudni kell még, hogy nagyon mély a világépítése és gazdag. Stanley Yu egyébként, amiért nagyon szeretem, és ahogy ír, hogy nem az van a főszereplőnkkel, hogy valami cunamiba kerül, és folyamat történik valami, és egyik rossz dolog után jön a másik, és akkor mennie kell ide, aztán oda, és nincs pihenés, nem. Mindennek szépen teret ad az írónő, és kell is ennek a könyvnek, és nagyon is jól áll. Mit értek ez alatt? Azt értem, hogy lehet kicsit valakinek lassú lesz. Én személy szerint nem éreztem annak, de lehet valakit ez zavarhat, hogy nem történik mindenik második oldal után valami. Lényeg a lényeg, szóval teret adnak ennek a gazdag világnak, mert az. Ugye itt alkimisták vannak, alkímia a mágiarendszer, a rezonancia, és vannak itt mindenféle gyógyítók, illetve ugye akkor az a lényeg, hogy lehet mindenféle materiális anyagot alkimistálni, tehát hogy tudsz lenni ezeknek az alkimistája, bocsánat, nem tudok beszélni, és a lényeg, hogy aki mondjuk aranyat tud használni, kezelni a rezonanciával, ugye ez nagyon nemes, magas fokon áll a hierarchiának, nyilván a minél kisebb fokozatú, mit tudom, vast munkász meg az annyira nem nagy dolog, de éppen miatt is fog egyébként kitörni a háború, mert a sok cég nem érti, hogy miért pont azok vannak hatalmon, akik vannak, és van egy elég befolyásos család, aki elkezdi amúgy a vasat termelni, és ezzel eléggé felindul az ipari ágazat. Szóval ez is érdekes. Illetve maga az, ami még érdekes benne, hogy a nekromerek, mármint ugye akik most hatalmon vannak, ugye a rossz oldal használja a nekromanciát, ami ugye a halálból való visszahozatala az elhunyt személynek, és úgymond újrahasználása, irányítása, és az ellenállás ezt mélyből elveti, és nem alkalmazza. Úgyhogy ez is egy érdekes gondolat, hogy mi a lélek, meddig tart a lélek, és hogy ez helyese, nem helyese, tehát hogy ezt egyébként vitogtatja a könyv is, úgyhogy ez is benne egy elég érdekes gondolat. Nem szeretnék nagyon spoilerezni, de van benne egy románszál, ami a legnagyobb spoiler ever, az egész könyv erre épül még. Nyilván nem ez a fő, de azért eléggé nagy mélységet ad ennek az egész könyvnek. Úgyhogy nagyon sok brutális dolgot lát Helena, nagyon sok tragikus dolgot él át, és megismerhetjük általa, milyen egy háború, milyen azon az oldalon állni, amiért az egész életed odaadod, és ez az oldal ezt viszonozza egyáltalán, tehát hogy ez is kérdéseket vet fel. Elgondolkodtató volt mindenképpen. Ugye én angolul olvastam, mert még csak angolul jelent meg, úgy tudom jövőre jön majd a fordítása magyarul. Maga az olvasás. Én úgy gondolom, hogy aki tud angolul, nyugodtan vegye a kezébe, ha esetleg ilyen középfokon is tud csak, mert nyugodtan lehet. Még nekem is kellett pár szót kikeresnem, de az inkább az ilyen, ez a nekromancia, meg a vivimancia, meg nem tudom, tehát pár ilyen fantasy szót ki kellett keresnem,
de egyébként meg olvastatja magát, olvasmányos, gördülékenyen tudtam vele haladni. Bevallom, nem azért haladtam vele lassan, mert nehezemre esett volna az angol, hanem mert tudtam, ahogy elolvastam az első oldalt kb., hogy ez nekem nagyon fog tetszeni, és próbáltam minél lassabban elolvasni, és szépen balzottam minden nap, hogy mennyit olvashatok belőle. Zseniális volt. És így is ez az 1000 oldal soknak tűnhet, meg igen, ez egy jó nagy könyv, de így mire a végére értem, úgy éreztem, hogy hát ez nem volt elég, ebből még kell. Amit még nagyon szeretek, hogy ez egy standalone kötet, tehát ez nem egy sorozat része, ez egy egyedülálló, önmagában egy darab könyv, és minden benne van, aminek kell lennie. Úgyhogy nem éreztem hiányt egyébként, nem éreztem azt, hogy valami lezáratlanul maradt volna, tehát szerintem brutál munkát végzett az írónő, és egyszerűen annyira jól ír, és minden mondatnak megvan a mélysége, a helye, a jelentősége, és minden párbeszéd zseniális, és hidegrázós konkrétan. Nem tudom, én csak tényleg ajánlani tudom, hogy olvassátok, mert egyszerűen, nem tudom, én ezzel egy új kedvencet avattam, az fix, és tudod, hogy még el fogom olvasni az életem során, nem egyszer. Talán így spoilermentesen ennyit tudtam mondani. Nyilván tudnék még ódákat zengeni, meg belemenni a mélységébe, de pont ez volt a jó szerintem, hogy az ember kicsit így vakon, tudatlanabbul megy neki, és ezáltal, főleg, hogy Helena szemszögét ismerhetjük meg, úgymond ebből a tudatlanságból mi is mindenre vele együtt jövünk rá. Ez nagyon tudott itt működni, úgyhogy szerintem teli találad ez a könyv. Nyilván mondom, ismétlem, aki érzékenyebb, nem szereti az ilyen, erőszakosabb, illetve tragikusabb kimenetelő könyveket, annak nem tudom, hogy mennyire tetszene, illetve mondom, hogy kicsit lassúbb lefolyású. Szóval ennyit tudok még mondani esetleg, akit magára ismer és tudja, hogy ez akkor nem biztos, hogy az ő zsánere, de ettől függetlenül, aki tényleg szereti a dark fantasy-ket, annak erősen tudom javasolni, és nem fog csalódni. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem kedvet kaptatok ehhez a csodálatos kötethez. Én mondom, egy kedvencet avattam, és szem nem maradt szárazon. Főleg az utolsó mondat, girl, és igen, a női sors ismételten. Ennyit mondok még. Szóval, yes, olvassatok Alchemized-ot. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Esetleg írjátok meg kommentbe, ha már olvastátok, mi volt róla a véleményetek. Nagyon kíváncsi vagyok, mert egyébként eléggé úgy látom most még, hogy megosztó. Már inkább azt látom, hogy inkább az az oldal erősebb, aki szereti. Kevesebbet látok, aki nem. Úgyhogy nagyon kíváncsi lennék, hogy aki olvasta, mit gondolt róla, vagy aki szereti és tervezi olvasni majd a magyar kiadást, hogy mennyire várja. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és jó olvasást kívánok nektek, sziasztok!